Beijing, vagyis az északi főváros a Ming dinasztia idején a 15. században lett főváros Nanjing mellett, ami déli fővárost jelent. Ekkor a belső városnak volt egy városfala, körülötte csatornával. Ennek a városfalnak ma már nyoma sincs. Illetve ez az egy kapu, a Jiangyanmen, ami elülső kaput vagy főkaput jelent. Ma már múzeum üzemel benne. E kapu mögött van a Tiananmen tér, Peking legismertebb tere. Területe 215 000 négyzetméter. A nyugati oldalon a numizmatikai múzeum, és ez a nagy épület a nép nagy csarnoka, itt ülésezik a Nemzeti Népi Kongresszus. 1958-59-ben építették, és a Népköztársaság 10. évfordulójára kész is lett. Az az obeliszk 38 méter magas, a nép hőseinek emlékműve. A nagy épület pedig a tér közepén a Mao Zedong mauzóleum. A bejárat két oldalán egy-egy szoborcsoport. Csak délelőtt látogatható és tilos bent fotózni. Egyébként egy hatalmas Mao márványszobor van bent, meg Mao maradványai. A tér keleti oldalán pedig a Kínai Nemzeti Múzeum található. A térre ellenőrzés után lehet belépni, és kordonokkal körbe van kerítve. Kétszer jöttünk vissza, másodszorra nem teljesen akaratunkból, de így sikerült még pár képet csinálni a téren, és már kevesebben is voltak. Ezért néhány felvételen a nap már máshol jár. Pekingben 20-25% volt az elektromos autók aránya, és a buszok is vegyesek, de a motorok és taxik elektromosak. A rendszámigénylés menetét elmondtam az első részben, de azt nem, hogy hagyományos autókra mindenféle korlátozások vannak. Például nem mehet akármikor a városba. Hétfőn csak az 1-es és a 6-os végűek, kedden a 2-es és a 7-es, szerdán a 3-as és a 8-as, és így tovább. Valamint nem mehet át egy másik város belvárosába sem. Ezen tiltások az elektromosokra nem vonatkoznak. Szemben az északi végen a 10 sávos út másik oldalán a Tiananmen, amiről a tér kapta a nevét. Mennyei béke kapuja. Ez a bejárata az Imperial Citynek, a régi birodalmi városnak. Ide már nem jöhetett be akárki. Szentélyek, kertek és a tiltott várost kiszolgáló részek voltak itt. A kapun középen Mao portréja látható, amit időről időre kicserélnek. A baloldali szöveg hosszú életet a Kínai Népköztársaságnak, a jobboldali pedig hosszú életet a világ népeinek nagy szolidaritásának. Egy hídon át kell menni, keresztül a kapun. És bár is a tiltott város bejáratánál vagyunk. Ide még annyian sem jöhettek be, mint az Imperial Citybe. Ez a fő bejárata a tiltott városnak. A neve Meridian kapu, középső kapu. Ha átjutottunk a középső kapun, egy nagy térre 5 hídhoz jutunk. Ezen kell tovább haladni. A hagyományos kínai építészetben mindennek szimbolikus oka van. A tetők formájának és színének is. A tiltott város császári hely, ezért minden tető sárga. 2 kivétel van, az egyik a trónörökös lakhelye, amely zöld tetőt kapott, a fiatalság és a növekedés színét, és a könyvtár, ami fekete tetőt kapott, a víz színét. Állítólag megelőzendő a tüzeket benne. A következő épület a legfőbb harmónia terme. Az épület 30 méterrel feljebb lett emelve. Ez a császár sárkányos trónterme.
A Ming dinasztia idején döntöttek arról, hogy a székhelyüket átteszik ide, ezért 1406 és 1420 között építették, és nagyjából a Nanjingi palota alaprajzát követi. A palota együttes 961 méter hosszú, 753 méter széles, 980 épület található benne. Nem igaz az a legenda, hogy 9999 szobája van. Csak 8886 szoba van benne. Fallal vették körül, és vizes árokkal, 4 sarkában őrtornyok. A 3 harmónia. A következő, a legkisebb épület a 3 harmóniásból, a központi harmónia terme. Itt készítették fel a császárt a ceremóniákra. A harmadik pedig a megmaradó harmónia terme. Próbák helyszíne volt, szintén rendelkezik egy trónnal, de kevésbé fontos. Itt voltak a birodalmi vizsgálatok, a bürokraták nem születési előjoggal kerültek ki, hanem a képességeik vizsgálata alapján a császár választotta ki őket. Ezeken a képeken látható a 3 harmónia terem. Nagyon sokan voltak mindenhol, tényleg úgy kellett tolakodni időnként, de ezt már megszokhattuk. Ez a rész a császári vagy császárnéi szállások. Itt sok különlegesség nem volt, bár sok épületből és udvarokból áll, jól néz ki, de nem tudom, van-e bennük különbség, vagy funkcióban eltértek-e. Most érek be a császári kertbe. Egy nagyon szép kert, 12 000 négyzetméter területen, pagodákkal, tóval, térrel. 1417-ben építették, néhány átépítésen átesett ugyan, de az alapdizájn mindig megmaradt.
Ez a Jingshan kert. Egy hirtelen ötlettől vezérelve, meg mert feltételezhetően jó a látkép a tiltott városra, bementünk a parkba a pagodákhoz. 10 yuan volt a belépő. Nagyon szép kert, és nagyon sokan voltak. Ez eredetileg a császár magánkertje volt. 1928-ban lett megnyitva a nép számára. A park még az Imperial Cityhez tartozik, de már a tiltott városhoz nem. Eredetileg a parkba közvetlen a vizesárkon átvezető hídon lehetett bejutni. 1928-ban építették az utat a palota és a park közé, a parkból lecsípve a területet. A domb neve Feng Shui domb, de a nép Széndombnak nevezte, mert azt hitték, szenet rejteget benne a császár. A 3 kilátó pagoda egy 45,7 méter magas, mesterséges dombon van. Nagyon megéri feljönni ide. 360 fokban körbejárható a felső pagoda, és nagyon szép kilátás nyílik a városra. (1644-ben Chongzhen császár itt akasztotta fel magát egy fára, miután felkelők elfoglalták Pekinget. Miután kikeveredtünk másodszorra a Tiananmen térről, metróval mentünk vissza a szállodába. A metró területére belépéskor ellenőrzés van, csak úgy, mint a vasútállomáson, múzeumokban, stb. A jegyet már kicsit macerásabb volt megvenni. Megadott állomástól állomásig szól a jegy. Mennyit megyünk, annyi az ára. Nem volt vészes egyébként, érintő automaták vannak. Az állomások tágasak, világosak, rendkívül tiszták. A szerelvényekben az inforendszer is modern, újabb vonatokon nagy színes LCD kijelzők vannak. A legtöbb kínai városnak van metróvonala, több is, vagy ha nem metró, akkor monorail hálózat. Pekingnek 25 vonala van, ebből 22 sima metró, 2 reptéri gyors, illetve egy maglev vonal. Ez egy egyszerű maglev vonal, csak 11 km hosszú, 8 állomása van és csak 105-tel megy. Ez a CCTV torony, nagy igyekezet ellenére későn értünk ide, már pont bezárt. A térképen nem tűnt olyan távolinak, de Pekingben is nagyok a távolságok, nem is gondolná az ember. A nyári palota a Qing dinasztia saját kertje volt. 2,9 négyzetkilométer területen fekszik egy nagy tóval, a Kunming tóval. Ott szemben a Nanhu sziget és a hídja 17 lyukú híd. Hajóval mentünk a márványhajó közelébe. A terület nagy részét a tó foglalja el, ami nem egy természetes tó. Épített meder és a mellette lévő domb a mederből kiszedett anyagból épült.
A területen összesen mintegy 3000 épület van, és 40 000 történelmi relikvia különféle dinasztiáktól. Nagyon jó kis ötletes kis hajózás, és jó a kilátás is belőle. A hajó nagyon szépen díszített volt. Ez a márványhajó 36 méter hosszú, eredetileg egy fahajó volt itt, amit 1755-ben építettek Qianlong császár idejében, de az leégett 1860-ban. Cixi régens császárnő parancsára építették újjá márványból 1893-ban. Ez a hajó mögötti híd, aminek van egy teteje és gazdagon díszített belül. Ez pedig a fedett folyosó, a császárok számára épült a 18. században. 728 méter hosszú, és a tetőszerkezet gyönyörűen díszített, több mint 14 000 festménnyel, amik virágokat, tájakat, épületeket, történelmi személyeket, népi történeteket és irodalmi történeteket jelenítenek meg. Egyszerűen hihetetlen, hogy mennyire szépen díszítették. Van néhány kilátó pavilon is az útvonalon. Mindennek a közepén egy komplexum található, ami több emeleten több funkcióval rendelkezett. Ez a rész külön belépős. A Paiyun palota a komplexum főpalotája, a Wanshu hegyen felfelé indulva a második. Az első, a bejárat maga, annak Paiyunmen volt a neve. A Qianlong korszakban az itt található épület akkor még a Daboan templom volt. A Guangxu korszakban a felújítás után átnevezték Paiyun palotára. A nyári palota leglátványosabb épület együttese valamiféle spirituális jelentősége volt, hogy lefelé nézve olyan, mint az istenekkel való találkozás érzése a felhőkben. Legfelül pedig egy buddhista templom található. A Foxiang, vagyis füstölő buddha szobor pavilonja eredetileg 9 emeletes volt, de Qianlong császár elrendelte, hogy építsék át. A britek 1860-ban ezt is elpusztították az eredeti hajóval és más épületekkel együtt. Cixi régens császárné építette újjá, igaz, a pénzt a haditengerészet fejlesztésétől vonta el. Ma Namo, a nagy könyörületesség szobra áll benne. Az a sokkarú isten. 5 méter magas, 5 tonna súlyú, aranyozott rézszobor. 1988-ban a pekingi önkormányzati dolgozói hozták ide saját kezűleg. 1989-től látogatható. Azért lett füstölő buddha a neve, mert Cixi mindig többnyint égetett a szobornál. A kulturális forradalom idején el akarták ismét bontani, de a nyári palota menedzsment iroda felállított egy Mao szobrot, és így megúszta a pusztítást.
és természetesen szuper a kilátás innen. Cixi császárné a nyári palotában élt későbbi éveiben. Itt dolgozott, pihent, szórakozott, és találkozott a külügyminiszterekkel. 1902-ben itt lettek Kínában először telefonvonalak, amelyek összekötik a nyári palotát a Qing kormányhivatalokkal és a katonai táborokkal. Az a fura függőoszlop a palota előtt egy lámpaállvány, amelyet tengeri varázslámpának hívnak. Amikor Cixi császárné a palotába érkezett, fényeket akasztottak fel, a kertben tartózkodók csak a lámpa kikapcsolása után pihenhettek, mert ez azt jelentette, hogy az anyakirálynő elaludt. A nyári palota a világörökség része. Ezt a kis extra képsort azért hagytam meg, mert szerintem érdekes, hogy hétvégén kijönnek a parkokba, sárkányt teregetnek, lazulás van. És ez is meglepő, a híd alatt összejöttek táncolni az emberek. Bárkit lekérnek, aki arra jár. Szerintem nagyon aranyos, kedves dolog. Az ég templomát 1406 és 1420 között építették a Ming dinasztia idején. A funkciója pedig szimplán az volt, hogy minden évben az uralkodó feladata közé tartozott az égnek imádkozni a jó termésért. Ezért nem is igazán templom, inkább szentély vagy imahely. Egyébként ez a leghíresebb ilyen szentély, pedig van naptemploma, földtemploma és holdtemploma is itt a tiltott város környezetében. Az ég templomán is látszik, hogy a tető színe kék. A szentélyek, imahelyek kaptak kék színű tetőcserepeket, a császári épületek tehát sárgát, a kapuk, a hercegi lakhelyek és néhány templom zöld, fekete tetőzetet pedig a hivatalnokok és gazdag családok használhattak. A jó termésért folytatott imaterem 4 belső, 12 középső és 12 külső oszloppal rendelkezik, amelyek a 4 évszakot, 12 hónapot és 12 hagyományos kínai órát képviselik. A templom minden épülete különleges, sötétkék tetőcserepekkel rendelkezik, amelyek a mennyországot jelképezik. Az ég temploma 38 méter magas és 36 méter átmérőjű kereképület. Az alapzat márványból van. Ez már nem az eredeti épület, mert az 1889-ben leégett. Az
ajtón itt jól látszik, hogy 9 sorban 9 díszítő elem van rajta. Ez minden bejárati ajtón szerepelt a tiltott várostól a spirituális helyekig és templomokig. A legnagyobb egyedű számjegyként a halandó boldogság, a hosszú élettartam és a jó szerencse maximális szintjét jelenti. A Qing dinasztia megbuktatása után a komplexum magára maradt, és néhány épülete összedőlt. 1914-ben Yuan Shikai, a Kínai Köztársaság elnöke Ming korabeli ceremóniát tartott a szentélyben. Ezzel kvázi császárnak mutatta magát, viszont így a figyelem középpontjába került az épületegyüttes, felújították, és 1918-ban megnyitották a látogatók előtt. Egy park közepén áll a templom, amely tele van öreg fákkal, ezek meg is vannak jelezve. 1998 óta a világörökség része. Ez volt az utolsó rész Kínáról. Köszönöm, hogy megnéztétek, főleg annak, aki mindegyik részt látta. Nézzetek meg más videómat is. Sziasztok!